én voltam igazából az első, aki ezt így meg tudtam lépni, hogy ezt a minőség áldozatot meglépjem. Gledura Benjamin az 5 győztes mérkőzése közül épp az egyiket elevenítette fel, immár hazai környezetben. A svédországi mesterversenyen 21 ország, 126 sakkozója ült asztalhoz. A 2613 élőponttal rendelkező 18 éves egri nagymester egészen a 8. fordulóig tartotta veretlenségét. Akkor kikapott Norvég ellenfelétől, amivel elszálltak a dobogós esélyei. Az utolsó fordulóban sötéttel nyert, így összesen 6,5 pontot gyűjtve a 7. helyen zárt. 7,5 ponttal nyerték a versenyt, de ha 7 pontot csináltam volna, akkor már második, harmadik helyen lettem volna, tehát az nagyon kicsi múlott, hogy nem lett meg. Az itt megszerzett 7. helyel 7 ponttal nőtt Gledura élőpontjainak száma, ami így most már 2620-ra növekedett. A következő nagy verseny a január 21-én kezdődő 10 napos Gibraltar Open lesz.